Szevasztok! Rikári vlog így kutyafuttában egy különös utazáson fogunk részt venni. Itt vagyunk a Budai Skálánál, legalábbis az én korosztályom még úgy hívja ezt a helyet. Bár a Budai Skála már régóta nem létezik, és Budáról fogunk menni a Nagyihoz, Tökölre. Ott egy ilyen szép templom, de azt most nem nézzük meg, csak így azt is kutyafuttában, mert el kell érni az autóbuszt, egy különös utazás lesz, nem a szokásos Csepelről induló buszokkal fogunk menni Tököl felé, hanem Budáról, az Etele térről fogunk indulni, de egyelőre Újbuda központnál vagyunk, úgyhogy 2 megállót metrózni is kell. Metró impozáns terei, és van 3 perc a metróig, úgyhogy kényelmesen le tudunk érni. És mivel utálom a tömeget, ezért annak ellenére, hogy ott hátul van a kijárat, az amelyiknél nekem ki kell mennem, eljövök a metró elejébe, mert ott kevesebben szoktak lenni relatíve. Hát elő sincsenek kevesen. Szállunk, és egyébként kéne egyszer metrós videót is forgatni, nem csak így kutyafuttában, amikor erre járok. A Kisföld alatti kivételével nem nagyon van metrós videó. Eleinte azt mondták, hogy fölöslegesen épült a 4-es metró. Hát nem úgy néz ki, mert elég nagy a tömeg. Ez a feleslegesen épült metrótétel már rég megdőlt, és egyébként ezt tapasztaltuk is most. Fölmegyünk a mozgólépcsőn, és kértétek, hogy legyen a kelenföldi vasútállomásról, a MÁV területek részéről, a peronok, meg innen is körbetekintő, egyszer itt már körbetekintőztünk. Ez most nem fog megtörténni, most ez egy ilyen tényleg kutyafutta röpke videó. Az utóbbi időben olyan hosszú videóim voltak, hogy most már szeretnék egy ilyen rövidebbet forgatni, és gondoltam, hogy ez az utazás egy ilyen rövidebb téma lesz. Amúgy ugye jellemzően a Csepel-szigetre, a H6-os héven kívül ugye a csepeli buszvégállomásról, a Szent Imre tér melletti Vermes Miklós utcai Volán állomásról indulnak a buszok, de ugye van Budáról is összeköttetés, ezt lehet, hogy kevesebben ismeritek. Egy kis aluljáró feeling, utcazenéléssel. És ez a busz a kelenföldi pályaudvarról, Etele térről indul, vagy Kelenföld vasútállomás, soha nem tudom, hogy mi a hivatalos neve, mert mindig változtatgatják, és a 6-os út bevezetőjén, az Etele úton kimegy a 6-os úthoz, a 6-os út bevezetőjén lemegy a nulláshoz, átmegy a nulláson, és onnan Szigethalomra közlekedik, és ezt fogjuk most kipróbálni. Itt a kelenföldi autóbuszállomás, háttérben az 1-es villamos. Ha egyenesen jöttünk volna otthonról, akkor azzal jöttünk volna, de akkor viszont, ha otthonról jöttünk volna egyenesen, akkor nem itt ülnénk buszra. Ugye van rövidebb út is, és most megkeressük az indulási táblát, hogy honnan megy a busz. Én még erről a buszállomásról soha az életemben nem indultam egyébként. A busz már megvan, ezzel a Toyota Totoja busszal fogunk menni, reméljük, hogy nem fog totojázni. Viszont ez a leszállóhely, úgyhogy meg kell keresni azt, hogy honnan indul. Foggyem kijelző mutatja, hogy a 01-es kocsi állásról fog 14 órakor indulni, hát akkor keressük meg. Az óra is foggyemes. Megkeressük az 1-est, egyébként ott van, és amúgy most megtudtam, hogy ez egy ilyen fenntartható közlekedéses történet, ez a busz hidrogén üzemű autóbusszal fogunk közlekedni. Még egyszer megnézzük, ez lesz a buszunk, és egy nagyon pillanatnyi körbetekintő, mert a Volán pályaudvarokon nem szeretik a videózást.
Nagyon röpke roomtour, a busz hátuljában foglaltunk helyet. És tulajdonképpen a teljes útvonalon végig fogunk utazni, és Szigethalmon pedig megpróbáljuk elcsípni a Tököli buszt. Hát a futárban néztem meg a menetrendet, és ott 1 perces átszállást ír. Hát kíváncsi vagyok, hogy ez össze fog-e jönni. Hát majd meglátjuk, hogy lesz a dugó a 6-oson, meg hogy a másik busz mennyire kerül dugóba, de egyébként 4 óra múlva jön a következő, ha lekésjük, úgyhogy olyan nagy probléma nincs. Indulunk is. Egyébként az meglepetés ez a hidrogénes busz. Szerintem én még nem is utaztam ilyennel. Ugye spottoltunk már hasonló Győrben, még tesztüzemben, de ez rendes menetrend szerinti járat. Egyébként rohadt meleg van a buszon. Ezt mondjuk megszokhattam volna. És ott vár indulásra az 1-es villamos a kihúzóban. Mi pedig elhagyjuk a buszállomás területét. Ugye szemben az a torony, az meg a metrónak a központja. És a pláza. Nem túl izgalmas épülete. A patrák klasszik és korszerűsített. És fordulunk rá az Etele útra. Itt is felülhettünk volna, akkor rövidebb lett volna az út, viszont, mint mondtuk, ráértünk és elmentünk a végállomásra felülni, hogy ne kelljen itt a megállóba annyit várakozni. És egyébként innentől gyors járatként közlekedünk. És itt meghallgatjátok a busznak a hangját, akkor tulajdonképpen olyan hangja van, mint egy trollibusznak, csak ennek ugye nincs áramszedője meg ilyenek, hiszen hidrogén üzemanyagcella biztosítja a vontatást, illetve pontosabban az energiát. Nincs zöld hullám a Szerémi úton, de azért haladunk, szerencsére dugó sincsen. Ugye valaha itt nagy ipari üzemek voltak, és most átalakulóban van. Ugye lakóterületek, meg irodák, meg ilyenek. Itt még van egy ilyen kis ipari rész itt a külső részén. Ugye gyorsjáratként közlekedünk, a Fehérvári út után a Növény utcánál, ugye a Kampóna magasságában állunk meg, és utána átmegyünk az M0-ás hídon, és akkor már csak ott halásztelek környékén. Úgyhogy ez egy ilyen gyors járat. A belső teret sajnos nem tudom nektek venni, mert sokan vannak. Ugye délutáni csúcsforgalom kezdetén utazunk.
El is értünk Budafoknál a Dunapartra. Egy kis panoráma, kitekintés Csepelre. Egykor itt két kompátkelés is volt Budafok és Csepel között, illetve az egyik Hárosról. Aztán ezek szépen elkoptak. Az egyik a rendszerváltás környékén, és tulajdonképpen a másik is, amikor a nullás hidat megépítették. És ugye nagyon hiányzik innen a híd. Nem nagyon van még napirenden az építése, de jó lenne, ha itt is lenne egy híd, egy összeköttetés. Szemben pedig a Metransnak a konténerterminálja látható. Megvettünk halad a Fehérvár-Balatoni vasútvonal a túloldalon. Megálltunk a Növény utcánál, és utána gyakorlatilag itt föl fogunk haladni a nullásra. Viszonylag ritkán járok erre tömegközlekedéssel, és nem is sok járattal lehet ezt megtenni. A 138-as, meg ez megy itt. Nem is tudom, hogy ezen kívül vannak-e még itt járatok. Tulajdonképpen ezt a részt megúsztuk dugó nélkül, úgyhogy akár még el is érhetjük Szigethalmon a 673-ast, hát majd meglátjuk. Hétköznap ellenére egész szolíd a forgalom a nulláson, nincs dugó. És ott a Duna. Rövid szakasz után el is hagyjuk a nullást, tulajdonképpen csak a híd kedvéért jöttünk föl rá. És ha itt is megúsztuk a dugót, akkor tartani tudjuk a menetrendet. Itt szokott még dugó lenni, hát majd meglátjuk. Van dugó, de a másik irányba. Ott a Lakihegyi adó. És rosszul mondtam, Halászszelek felé azt hiszem nem fogunk bemenni, hanem itt Lakihegy mellett megyünk be Miklósra. Régen innen sugározták a Kossuth Rádiót, meg még ki tudja, hogy mit. Amúgy ez a 689-es járat csúcsban fél óránként közlekedik, iskolaszünetben valamikor ritkábban, és csúcson kívül óránként, hétvégén meg 2 óránként, bár az óránkéntiben van egy kis luk például délelőtt, tehát valamikor 2 óraig nem jön busz. De hát nekem csak ez az egy járat kellett, amit kinéztem, hogy mikor indul, úgyhogy ennyi. Szigetet Miklós, Szabadság utca. Ütköz magára hurkot az útvonal, mert ugye csak a fordulóban építettek megállót, és akkor így be kell jönni a busznak, meg visszafelé ki.
Városháza. Innen már ismerős a terep, nekem, de nektek is ismerős lehet, hiszen erről a körforgalomról csináltunk körbetekintőt. Bíró Lajos, a nagy utazó, és aki Sziget-Szent Miklóson tanár volt, neki a szobra, és üdvözli a városba érkezőket. Egykor ladikos körforgalom közepén most karácsonyfa található. Egyszer itt voltunk Urbexelni. A félzavara Sziget-Szent Miklósi stadionnál. Itt is lehetne Urbexelni, bár nem tudom, hogy be lehet-e jutni. Régen itt volt a rendőrség, most itt meg mellé az S betűs áruház épült. Tulajdonképpen itt a decemberi időszaknak a hátránya, hogy 15 óra lesz, és már gyakorlatilag megy le a nap. Meg is érkeztünk Szigethalomra, ugye itt a Sziget-Szent Miklós gyártelepi hévmegálló. És a volántelep mellett mindjárt beállunk a buszállomásra, és kiderül, hogy az előttünk levő busz az, amire át kell szállni, vagy majd mögöttünk. Úgy néz ki, hogy nem késtük le a buszt, mert az egy másik járat. De most mindjárt megkeressük, hogy a miénk jön-e, vagy már elment. Egyébként ezzel érkeztünk. Tulajdonképpen ilyen városi kivitelő ez a busz, mi pedig elővárosiban közlekedünk. Megélénkül a forgalom a Szigethalmi buszállomáson is. Itt szokott megállni a mi buszunk is, de ez nem az. Leszpottoljuk a kis buszt is, a helyi járatot, a kis sárgát. És ezzel érkeztünk. Zöldrendszámos, hidrogén. És már át is szálltunk a 673-as járatra, mert időközben befutott, és én ezzel itt le is zárom a történetet. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, hogy ez a kis röpke utazáson velem tartottatok. Ugye most nem ilyen hosszú utazás volt, úgyhogy egy kicsit megkíméltelek benneteket a vlog hosszúsága tekintetében. Innen már csak egy megálló. Én Rikári voltam. Újbudától Kelenföldön át Szigethalomig. Sziasztok! Tschüss!